Szeretettel köszöntök mindenkit a ma este, és nagyon-nagyon köszönöm szépen, hogy szántatok vagy szántak ránk időt, hogy meghallgassák ezt a ma esti prezentációt. Nekem az lenne a kérésem, hogy tartsuk végig becsukva a mikrofont, hogy ne zavarjuk az előadást, jó? Mm, Tehát köszönöm szépen, hogy jelen vagytok ma este. Ha engeditek, akkor tegeződjünk, jó? Úgyis idősebb vagyok a hölgyeknél, a férfiakkal meg majd nagy kezet fogunk a végén. Ami nagyon-nagyon fontos, a látottak ugye nem minősülnek pénzügyi, illetve befektetési tanácsadásnak, illetve vételi ajánlatnak. Legyenek szívesen elolvasni itt ezt a kis monológot, és akkor ezt szerint nézzük a ma esti prezentációt. Szuper! Ma este a soha véget nem érő arany történetről fogunk beszélni, a DGMT Revolution jó voltából, és vágjunk is gyorsan a közepébe. A világ, ahogy eddig megtapasztaltuk, folyamatosan változik, különféle megtakarítási megoldásokat kínál és hoz folyamatosan elénk. Ezek közül mi ma este tulajdonképpen egy alternatív megoldást kínálunk a meglévő megtakarítások mellé. Tulajdonképpen az aranyról fogunk, és az általunk kínált megoldásairól fogunk ma este beszélni. És tulajdonképpen nézzük is meg, hogy milyen felhasználási területei vannak az aranynak. Ami nagyon fontos, hogy ugye nagyon sokszor találkozunk ünnepek alkalmával is, ugye jönnek a karácsony, nagyon sokan vásárolnak ékszereket, vásárolnak kozmetikumokat, amik tulajdonképpen aranyat tartalmaznak, és mi általunk kínált megoldás is lehet karácsonyra is vásárolni, tehát egy jó ötletet tudok most adni a ma este résztvevőknek, mert lehet befektetési aranyat is ajándékozni, illetve az általunk kínált megoldás is lehet ajándékozni szeretteinknek. Ezt a befektetési aranyt ezt lapokban, illetve tömbökben lehet megvásárolni, de később erről is beszélek. Nézzük egy kicsit az aranynak a helyzetét. Elsősorban a dollárt emelném ki. Ugye a pénz romlásáról nem kell sokat beszélni, az inflációról, hisz ez most a teljes életünkben egy fontos rész. Érezzük azt, hogy ha elmegyünk vásárolni, akkor mennyivel drágábbak jelenleg az élelmiszerek, és mennyi pénzt kell fizetni azért, hogy mennyi pénzbe kerülnek azok a dolgok, amik egy évvel ezelőtt szinte duplázódtak az értékek, és ez nagyban befolyásolja a pénzünknek a romlása. Itt most a dollárt mutatja, hogy 1900-as évtől 2000-ig mekkora értékvesztése lett a fiat pénz, a készpénznek, a dollárnak. A másik kis képen pedig azt látjuk, hogy a 2002 és 2022 között az arany és az euró árfolyam között mekkora növekedés ért el az arany, tehát 445% 20 év alatt. Inkább azt mondom, hogy az arany hogy az értékét megtartotta a fiat, illetve a készpénzzel szemben. Nézzünk az értékálosságból egy példát. Itt most egy autóról beszélünk, a Ford Lizzie nevezeti autóról. 1908-ban, amikor ugye feltalálták, nem is akkor találták fel, de akkor kezdődött ez az autómánia, berobbant, hogy egy óriási újdonság volt, akkor 42,5 uncia aranyért lehetett megvásárolni, azaz $850 ezt a Ford Lizzie nevezetű autót. 2009-ben a Ford Mondeo, azaz közel 100 év, $39,600, de ugyanúgy 42,5 uncia aranyért lehetett tulajdonképpen az értékét meghatározni. Tehát a vásárlóerő az ugyanúgy megmaradt, de viszont az aranynak az értéke az óriásit változott. Tehát tartotta az értéket 100 év alatt, óriási emelkedése van az aranynak, és értéktartása van az aranynak. Miért érdemes most aranyba fektetni a pénzünket? Ugye azt tudjuk nagyon jó, hogy valamikor ez egy véges elem lesz tulajdonképpen, amit kibányásznak a földből, nagyon könnyen elérhető földkéreg, tehát könnyen kibányászható módon van a földkéregbe elrejtve, kb. 55 tonnára tippelik ezt a mennyiséget. Nyilván a kibányászott mennyiség
előre haladtával, minél kevesebb lesz a földben, annál magasabb lesz az értéke az aranynak, nem csak az infláció által növekszik majd az értéke. Nézzük, hogy milyen cég áll mögöttünk, és milyen kapcsolódások vannak itt a mi rendszerünkben. A GGMT Revolution egy osztrák cég, Bécsben alakult, 2018. októberében. Fő üzleti célja az arany értékesítése akár 48%-os per év kedvezmény. Ez egy fantasztikus dolog, mert úgy juthatunk aranyhoz, hogy minden hónapban megkapjuk a kedvezményünket, de erről később beszélek. Hogyan juthatunk a GGMT-n keresztül aranyhoz? Van egy hatalmas koncern, Goldcrestnek hívják, ők tulajdonképpen több mindenne foglalkoznak, jól tudom, pontos információ nincs a kezemben, de körülbelül 7000 főt foglalkoztatnak. Egyik fő ágazata az a bányászat, illetve egyben a finomítás is. Őnek az alapítási éve 2019, a világ több országában vannak már tulajdonképpen finomítói, tehát nyers aranyat finomítanak, ugye olyan elérhetővé, ami megkapja az LBMA szertifikátot. Az LBMA szertifikát, az LBMA engedély az olyan, ami garantálja a 999,9-es tisztaságú 24 karátos aranyat. Tehát erre kap egy olyan tulajdonképpen papírt, hogy magyarul szóljam, olyan papírt kap, amivel a londoni középárfolyamon tudjuk adni-venni az aranyunkat. Ez azért nagyon fontos, hogy ez az LBMA szertifikát garantálja a mindennapi napi értékének a megtartását. Tehát, hogyha el akarjuk adni, akkor nincs értékcsökkenése, hanem a napi árfolyamon tudjuk értékesíteni. Üzleti célja terjeszkedés Európába, és ebben segít tulajdonképpen a GGMT, ezt teljesen felvállalta, és ezt az értéket képviseli a cégnek. Arany és a készpénz között nézzünk egy bizonyos összehasonlítást. Mi a biztonság? Mi van a pénz mögött? Ugye régen mondhatni, hogy most is vannak még olyan országok, ahol aranyfedezet van a pénz mögött. Ugye akkor is már az arany volt az, ami egy fő értéktartó erő volt az állampénztárban, de egyre kevesebb már a több minden országban egyre kevesebb már tulajdonképpen az aranymennyiség, amit a pénz mögé raknak. Tehát a pénz tulajdonképpen egy bizalmi alap, az arany az meg arany. Tehát a biztonság tekintetében nyilván, ha a vagyonunk egy részét aranyban tartjuk, az egy nagyon-nagyon fontos és megtartó erő. Nyilván inflációvédelemmel ellátva. Ugye tudjuk azt, hogy a gazdaság romlásával a pénz szinte egyenesen arányosan romlik, az arany értéke pedig az inflációval ellentétesen növekszik. Adómentességre rögtön az intelligens arany vásárláson keresztül fogok nektek beszélni. Nézzünk egy hagyományos aranykereskedőt, illetve a GGMT-t, hogy mi a különbség, miért kell tulajdonképpen nekünk a GGMT, miért fontos az, hogy legyen egy ilyen köztes cég, és miért fontos az, hogy legyen egy ilyen kapcsolódás egy arany bánya finomító, illetve a GGMT között, és mi a különbség a hagyományos aranykereskedő között. A napi áron történő aranyvásárlás az mind a két helyen lehetséges. A vétel és az eladás ára ugye az LBMA szertifikát függő. Tehát, hogyha nem ilyen szertifikát, nem ilyen minősítéssel rendelkező aranyat vásárolunk, akkor értékcsökkenése lesz a megvásárolt aranyunknak, amikor el akarjuk, vagy értékesíteni szeretnénk. A 48%-os éves kedvezményünk adómentes. Rögtön el fogom mondani a kicsit később, hogy jön ki ez a 48%-os kedvezmény. Biztonság az ugye mind a két esetben megvan, hisz aranyban van a pénzünk, maximum ez lett a különbség, hogy nincs az a minősítés, ami tulajdonképpen a GGMT a Goldcresten keresztül tud nekünk adni. Nézzük, hogy milyen havi kedvezmények vannak. Van 2 és 4%-os, ebből pedig még két részre tudnám osztani tulajdonképpen befektetést. Van egy nyílt végű, bármikor megszüntethető havi 2%-os kedvezmény, illetve 36 hónapos lekötéssel van havi 2 plusz 1%, illetve 4%-os kedvezményünk. Hogy néz ki ez a 2%-os? Itt a nyílt végűnél lehet látni, hogy az első évben, ha összeadjuk a hónapokat,
akkor minden hónapban megkapjuk ezt a 2%-ot, és itt lehet látni, hogy 240 az első évben, 480 összesítve a második évben, és 720 000 forint a harmadik évben, amit minden hónapban tulajdonképpen 2%-ával kifizet a GGMT a bankszámlánkra. A 36 hónapos futamidő esetén 3 év alatt ugye 720 000 forint kedvezmény az megvan, plusz ugye minden hónapban 1%-ot ad hozzá, ha megtartjuk ugye a 36 hónapos futamidőt, és akkor az pluszba 360 000 forint, így 1.080.000 forint lesz tulajdonképpen a kedvezményünk, plusz a tőke, ez összesen 2.080.000 forint. Pénzben vagy aranyban lehet ezt megkapnunk. Ugye a 2%-ot kiutalja a cég vagy készpénzben, de lehet választani ott is az arany kiutalást. Nézzük meg, mi ez a prémium előny, ez a 4%. Itt egy 20 000 forint, 20 000 eurós példát mutatunk. 15 000 euró ebbe aranyvásárlásba megy, amiből megkapjuk a 4% kedvezményt minden hónapban, kétharmad részt készpénzes kifizetés, utalásos kifizetésben, bankszámlára, illetve egyharmad része pedig aranyvásárlásban fog megtörténni a kifizetés. Az aranyat azt félreteszi a cég, és azt a 36 hónap után egybe fogja megkapni a 15 000 euró értékű arannyal együtt. Itt az nagyon fontos, hogy a kifizetést kérhetjük aranyban is, illetve kiutalva a számlánkra az akkori napi értéken. Azzal az arannyal együtt, amit itt tulajdonképpen minden hónapban még hozzáír a rendszer. A prémium előny pedig a 37. hónaptól indul el, ez az 5000 euró a példára vetítve, 5000 eurós prémium előny, 37. hónaptól 36 hónapon keresztül, tehát még 3 éven keresztül 300%-ot ad vissza nekünk. Ez a százalék, ez jövő évtől, az január 1-től 200%-ra fog minősülni, és itt is a kifizetés úgy történik, hogy kétharmad rész megy a számlára, egyharmad rész pedig aranyvásárlásra megy. Tehát a végetlen érő arany történet az azt jelenti, hogy minden hónapban történik nekünk aranyvásárlás, ami tulajdonképpen újabb 36 hónapra elindul. Ezekkel való kapcsolatos kérdéseket majd legyetek szívesek a meghívótokkal majd pontosítani. Miért tudunk mi 24 és 48%-os éves kedvezményt biztosítani? Ugye a Goldcrest, ez egy bányakoncern, kibányásza az aranyat, ugye itt mondtam már milyen típusú arannyá finomítja. Ez a finomítás egyébként több körös, tehát nem gyorsan egyszer egy finomítás és kész, hanem van, amikor 20-25-30 finomítási folyamaton megy keresztül, mert még tisztítani kell, hogy ezt a tisztaságot elérjék, mert van, amikor nem olyan tiszta az arany, amikor kibányásszák. Megpróbálok általánosan fogalmazni, hogy ha valaki esetleg profi az aranyban, akkor az elnézés, de megpróbálok egyszerűen beszélni erről. Van nagyban értékesítés nagy vásárlóknak, ugye országoknak, illetve ez nagyon fontos, hogy kizárólagos szerződése van a Gána köztársasággal, mert nekik a finomítói nagy része Gánában, vagy a bányai, illetve a finomítói is Gánában vannak a nagy része. Nézzük a GGMT-ről. Kizárólagos szerződésünk van a Goldcrest-tel, ugye az európai piac, illetve a világpiac beterítésére úgymond. GGMT beszerzési ára, gyártási ár, így megmarad mind a nagyker, mind a kisker árrés. Tehát itt ebből az árrésből tulajdonképpen, ha élhetek egy nagyon egyszerű példával, hogy ezt megértsük, amikor a gazda tart tehenet és megfejji a tehenet, és ott lesz az a nyers tej, mire az a boltokba kerül, nagyon-nagyon sok lépésen keresztül kell menni ahhoz, hogy egy finomított, pasztorizált tejet, tejterméket, bármilyen vajat, sajtot, egyebeket kapjunk. Tehát ezeket a lépéseket tulajdonképpen megcsinálja a Goldcrest, és tulajdonképpen egy készterméket kap a cég, és ott van egy árrés, amiben tudja nekünk biztosítani ezt a kedvezményt. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy megértsük azt, hogy honnan van ez. Ugye itt nagyon fontos, hogy
a közvetlen kiszolgált vásárlók a londoni nemesi mértéktőzsde árfolyamán vásárolhatnak csak. De engedményként a GGMT visszaadja a nagy árelőnyt az ügyfeleinek havi elszámolás formájában. Tehát tulajdonképpen ugyanezt mondja el a szöveg is. Foglaljuk össze, hogy miről is szól az intelligens aranyvásárlás. Vásárolható 1 gramtól, a nálunk vásárolt arany bármikor visszavásároljuk, máshonnan származó aranyat is becserélünk. Ezt úgy kell érteni, hogyha valakinek esetleg otthon van elfekvőben, vagy nagyon sokan vásároltak, vagy kaptak fiatalkorban aranyat, amit tudom én, ballagásra, vagy bármilyen dologra, és nem használja az illető, akkor behozhatja a céghez. A cég megmondja, hogy ezt milyen áron tudja beszámolni, beilleszteni a rendszerbe, és arra is megadja a 4%-os kedvezményt minden hónapban. Jó? Tehát nyilván legyen szívesek, legyenek szívesek, kérdezzetek a meghívótoktól. Aranykereskedő GGMT Revolution, ugye aranyat tudunk vásárolni kedvezménnyel, maximum 4% per hó, és 2/3 rész havonta készpénz. Biztonság az egyértelmű, hisz egy osztrák cégről beszélünk, aki most jelenleg azon dolgozik, hogy egy, egy nagyobb részvénytársaságot nyisson. Adómentes kedvezmény, az fontos, tehát azután nem kell adózni, likvid és bármikor visszakérhető, de ezzel kapcsolatban is az információt megadja a meghívó. Miért érdekes még a GGMT? Nagyon-nagyon magas fokon támogat különböző sportegységet, most 2 kiemeltünk, a Leobeni fotballcsapatot, illetve a Lamborghini-vel egy autóverseny, DTI-be indult el, és nagyon-nagyon szép eredményt ért el már a második versenyén, az élmezőnybe végzett, és hát 4 millió ember nézte ezt, tehát a reklámértéke is megvan. Rikított az autó a versenypályán, érdemes figyelemmel kísérni a DTI versenyeket, és akkor keresni az aranylambót, és ez egy fantasztikus verseny volt, én végignéztem mind a 2-t. Köszönöm szépen a figyelmet, viszont azok, akik esetleg szeretnének arról informálódni, hogy hogyan lehet ebből még pénzt is csinálni pluszba, tehát hogyha nekem tetszik, és elmondom a szomszédomnak, és abból nekem hogyan lehet esetlegesen plusz pénzem, akkor azok maradjanak velünk. Akik nem, azoknak nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltak, de érdemes meghallgatni, mert tulajdonképpen az információ szerintem mindenkinek lehet egy plusz az életébe. Mennyi pénzt is kereshetünk? Kifizetés az egyszeri vagy havi rendszerességgel. Három aranyvásárlási lehetőség 2 juttatással van. Ugye 2%-os programban nyitott aranyszámla, az ügyfél az 2%-ot, tulajdonképpen a tovább ajánló az pedig 1,1%-ot kap minden hónapban. De az ügyfélszerződése nem kerül megszüntetésre, amíg az ügyfélszerződése nem kerül megszüntetésre. Nézzük a 36%-os programban nyitott számla, ott az ügyfél ugyancsak megkapja 2%-os kedvezményt, lejárt 36 hónap után egy összegben plusz kap még 36%-ot, 36% kedvezményt a befizetett tőke összegére. A továbbajánló ugyancsak 1,1%-ot kap minden hónapban, tehát egy évben 13,2%-ot az ügyfél befizetett tőke összegére. Mennyi pénzt kereshetünk a 4%-os prémium programmal? Ott a 36 hónapos, elnézést nem tudom miért akadozom, rossz a vonal biztos, 36 hónapos nyitott aranyszámla esetén az ügyfél minden hónapban 4%-ot kap, melynek minden hónapban 3%-ot a GGMT kiutal az ügyfél számlájára, 1%-át pedig aranyat vásárol a vásárló részének. Tehát 37. hónaptól pedig a prémium rész 300%-a kerül kifizetésre, szintén havi kifizetésben 72 hónap végéig. A továbbajánló juttatás, egyszeri jutalék befizetés a befizetéskor, az 12,5% plusz minden hónapban a tőkésített kedvezményekből 12,5% minden ügyfél után.
Ha ezzel kapcsolatban kérdésük van, akkor a nagyon szívesen válaszol a meghívójuk, keressék őket, és biztos, hogy van olyan dolog, ami szinte megragadta a figyelmünket. Naprakész információ vagyunk egymás támogatására, tehát juttatás 10 mélységig minden csatlakozó után, 4%-os programon 2% a jutalék, 2-10 mélységben. A cég által kifizetett versenyek vannak, a legutóbbi verseny egy versenynek a fődíj, ez egy fél kilós aranytömb volt, ott 100 munkatárs kapott aranyjutalmat, 100 munkatárs, tehát ez nem kevés. Ott én szerintem valami 1 kilogramm, vagy igen, 1 kiló arany lett kiosztva 100 munkatársnak. Ilyen 1, 2, 5, 10 grammok, 20 gramm, 50 gramm és 500 gramm volt ugye a fődíj. Passzív jövedelem ugye minden hónapban minden hónapban tulajdonképpen a kifizetések után megvan a passzív jövedelmünk, és vezetői szintnél plusz juttatásokat is kaphatunk. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma este itt voltatok, és remélem, hogy elég átfogó volt az információ, és felkeltettük a figyelmeteket, és reméljünk egy jó üzlet megkötésében. További nagyon szép estét kívánok!